Hello! Üdv a mai ride-on! Azonnal egy emelkedőn találjuk magunkat Erdőbényén. Az út a szokásos magyar minőség. Egy magánúton tekerünk felfelé. Folydogál végig mellettünk egy hegyi patak. Laci barátom a mai nap a szokásosnál is bölcsebb. Mi ennek az oka, Laci? Az az oka, hogy úgy terveztem, hogy mai nap 8 órára állítottam ébresztőt, hogy kipihenem magam. Hát 6 órakor olyan bölcsen keltem, mint még soha. Azóta átment zenbe, és itt bogarászik mellettem a srác. Na operatőr barátom, tessék. Na mi újság? Mi terepen jöttünk amúgy. Aha. Tokajból indultunk, megoldalaztuk a Tokaji hegyet, aztán hol is jöttünk? Borháznál, ott össze-vissza jöttünk ilyen-olyan tereputakon, és ennyi, most jövünk itt. Meg innen meg majd valami lesz visszafele. Aha. Bármerre járunk az Zemplén útjain, mindenhol ismerősökbe botlunk. Jön a tavasz, zsonganak a bringások az utakon. Annyi mindent szeretnék neked mondani. Nem is tudom, hogy a mai műsoridő elegendő hosszúságú lesz mindenre. A Coffee Ride időpontja megváltozott. Április 27-e helyett 28-án lesz. Nagyon egyszerű az oka. Április 27-én szombaton lett volna még egy kerékpáros rendezvény, és sokan rám írtatok privát üzenetben, hogy lehetne másik időpontban megrendezni a Coffee Ride-ot, és a többség arra szavazott, hogy 28-án vasárnap legyen a ride. A jó idő meg van rendelve, mindenképpen számítok a jelenlétedre, a rendezvény ingyenes lesz, de hála a támogatóknak lesz ingyen gyümölcs, ingyen izotóniás ital, és tekerés végén borkóstoló és pogácsa. Az életemet kockáztatom azért, hogy megmutassam neked az Zemplénben milyen szép patakok vannak. Hogy érzed magad, Laci? Kellemesen, ahhoz képest, hogy kicsit nem táplálkoztam jól, azt ma elcsesztem, de helyrehoztam magam 2 géllel. Végül nem álltunk meg kávézni Erdőbényén. Nagyon sokat kellett volna várni, míg kihozzák a kávét. Elindultunk vissza az erdőbe. Per pillanat egy 5%-os emelkedőn küzdünk felfelé. 13:53 a pontos idő. Az aktuális pulzusszámom 150, ami egy közepes intenzitásnak felel meg. De a lényeg, nagyon szép az erdőben. Kezdenek zöldelni a fák, bokrok, a növényzet. 12%-ról 6%-ra csökkent az emelkedő, viszont szemből fúj a szél. Mi jöhet még? Egy barna medve. 99%-ban országúti kerékpárhívő vagyok, de bevallom őszintén, egyre nagyobb kedvem támad bemenni az erdőbe egy Montival, így hamarosan meglátogatom az erdőt.
egy fontos dolgot nem mondtam el neked. Április 6-án szombaton útvonalbejáró coffee ride-ot szervezünk, ami annyit jelent, hogy gyakorlatilag a 28. útvonalat fogjuk letekerni egy az egyben. Oda is várok mindenkit sok szeretettel. Elméletileg még 2-3 kanyarra is felérünk. Mádi emelkedő, nagy lánctányéron, szembeszélvel, épp hogy meg lett, de feljöttem akkor is. Igazából nem is szembeszélfúj, hanem egy körbe szembeszél, össze-vissza szembeszél. Pulzusszámom 172 volt, 172 akkor szokott lenni, amikor megiszok 2 kávét, és úgy indulok el tekerni. Ezen az útszakaszon mindig fúj a szél, ezt mindig benyeljük, és mint magányos harcosként Don Quixote befut a célba. Ez történik, ha nem esztek rendesen. Rotty! Ha most lehetne 3 kívánságod, mi lenne az? Hát már egy jó kávé, be kellett volna menjen az arcba, meg egy jó valami étel. A harmadik kívánság, azt nem szabad barátnőm. A 3 kívánság: kávé, kávé, kávé. Jöhet a jól megérdemelt coffee time! A coffee time mottója: egy jó feketéért bármit. Gyertek, menjünk be! Gyertek! Sziasztok! Hello, hello, hello. Köszönöm. Komolytalan népség van. Persze. Nem lehet veled. Biciklisek komolytalanok. Most pedig akkor Végre kávé. is. Jó, ha hiszed, a mai Zemplén expedíció eddig egészen jól zárult. A Babuszántónál egy motoros húzta ránk a kormányt, illetve most, ahogy jöttünk át Tarcalon, egy Csaba buszsofőr akart bennünket leszólítani az útról, csak azt nem tudjuk, hogy miért. Mind a 2 kerékpár ki van világítva, ráadásul az út szélétől egy 30 cm távolságra bringáztunk, tehát még azt sem mondanám, hogy kint voltunk az út közepén. Joggal vetődik fel a kérdés. Itt mindenki hülye! Itt mindenki. Tisztelet a kivételnek. Az országúti kerékpározás sajnos egyre veszélyesebb lesz, én úgy látom. Vegyes érzelmek vannak. Sok a hülye. Ki kell mondani. Nem kell félni. Ez van. A legtöbb bringás bajtársamnak igaza lesz. Fel kell menni a hegyekbe, és kerülni kell az olyan utakat, ahol emberek közlekednek autóval, motorral, busszal, kamionnal. Az erdőben csak az állatok vannak. Az a baj, hogy túlfejlődtünk belőlük. A legtöbb videóból egyébként kimaradnak ezek a kis atrocitások. A leszorítások, dudálások, anyázások, kiabálások. Arra lennék kíváncsi, veled is történnek ilyen hasonló sztorik? Kíváncsi lennék a véleményedre. Arra kérlek, hogy a te sztoriaidat, véleményeidet a videó alá a leírásokba tedd közzé, légy szíves. Mi kedvünket abszolút nem szegi, vannak ilyen közlekedők. Inkább kicsit elszomorít, de megyünk tovább az úton.
Véget ért a Móka Mára, záró Peti és Laci mókatára. A mai ride nettó 3 óra 43 percet vett igénybe. A Garmin szerint 1622 felhasznált kalóriánál járok. Köszönöm, ha megnézted a kisfilmet, tetszett, ne felejtsd el lájkolni, további kerékpáros tartalmakért pedig kövesd a csatornát. Ciao! Ciao!